Azt mondja, ne menjek motorral, mert korán mentek, de még megvoltam. Vagy ő megy korábban. Igen, de még megy korábban. Gyerünk, meg kell szerezni, gyerünk! Verd rá, kéz! Kéz! 7-es, így van! Én hagy lőjem már! Kiért hozzá kéz? Az kéz volt tényleg. Nem mondta. A 10-es. Ja, visszajátszhatjuk. Nem a 10-es, a 4-es. Hagyjugjam már, Léci! Voilà. Gyere, elrébb ide. Sportszerűleték meg, mellé rúgnám, csak... De... Verd be! Kipattanóra menjetek! Jöjj! Jaj! Szép volt.